Misont és Mentit! Kérem szépen. Ne menjetek. Nagyon jó. Ne menj el, ne menj el. Én ezt szeretném kipróbálni. Kipróbálhatom? Én meg tudom ezt csinálni? Na, hadd próbáljam meg, jó? Tessenek már biztatni egy kicsit. Köszönjük szépen, lehet megjutalmazom magam majd egy csokival ezért. Gyertek ide, hogy lássunk benneteket. Kínai sárkányok érkeznek.